Üdvözlök mindenkit, ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a FutureNow vezetőpartnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Egy súlyosabb IT incidens ma már nem csak átmeneti fennakadást jelent, hanem akár egy egész cég fennmaradását is veszélybe sodorhatja. Kinek mi a feladata? A megelőzésben, az azonnali intézkedésekben, vagy akár a dokumentációban, milyen felkészülési állapotban vannak azok, akikre vonatkozik a DORA vagy a NIS2, és azok, akikre nem vonatkozik. Lehet-e pusztán pénzügyi alapon dönteni a megelőzés és vagy a kármentés között? Hát van, aki vállalta, aki eljött, és haggathatjuk ebben a témában, és nem csak egy konferencia könyöklőnél, hanem itt mikrofonoknál is. Mórocz Máté, a Neuron Software kommunikációs vezetője. Köszöntünk a Digit Podcast stúdiójában. Köszönöm, hogy itt lehetek. Köszönöm, hogy eljöttél. Hallgatsz-e podcastokat, Máté? Hallgatok, köztük titeket. Köszönöm. Segít abszolút például a Digit Podcast, nekem segít abba, hogy amúgy ugye sok szolgáltató van nálatok, jelenik meg, és tök jó követni azt, hogy ki mivel foglalkozik, miben mélyült el, milyen trendekre ül föl, akár szolgáltatóként legyen az versenytársunk, vagy pedig egy teljesen más területet képviselő cég. Úgyhogy titeket, illetve hát szerintem a politikai és a közéleti zajban most elég nehéz függetlenedni, mármint hogy egy kicsit kicsekkolni ebből a világból, de nekem erre az egyik bevált podcastem a Bánhalmi Kata Itt vagyok csatornája. Nagyon-nagyon jó vendégeket hív meg, és inkább a életmód oldalról közelítenek meg nagyon sok témát, és szerintem egy ilyen üdes színf volt a mostani nagy zajban. Köszönjük a tippet. Nem is olyan régen Marsi Tomit faggattuk, hát ez ilyen királyi többes, mert abban én kevésbé vettem részt, hogy ugye különböző felmérések vannak, van például a Checkpoint Cyber Security Report, és ha ezt nézzük, akkor azt látjuk, hogy csak nem 20%-kal több kibertámadás volt, oké, 20%, de hogy ezen belül például a ransomware kategóriában 1,5-szer annyi támadás volt, mint korábban. És hát azt tudjuk, hogy mondjuk a jéghegy csúcsa, amit úgy látunk is, ott akár 1-2 napra is le tud állni egy szervezet. Nyilván nem ez a csúcstartó, tehát hogy több hónap a csúcstartó, vagy az örök élet is állítólag volt ilyen, aki már nem tudott felállni. De hogy ha viszont egy gyár akár csak maradjunk az egy napnál, egy napra leáll, és utána mondjuk még egy nap, mire újraindul, az azért tetemes költség, és akár az egész éves nyereséget el tudja vinni állítólag. De hogy ma azzal indítanék, hogy vajon ez csak riogatás, vagy valóban ekkora a veszély szerintetek? Sokkal nagyobb. Kövessetek minket a közösségi média csatornáinkon is. 3 napig konferenciáztunk Mátéval, ahol meghívást kaptam az ő kerekasztalába, ahol gyakorlatilag ez volt a fő kérdés, amit körbejártunk. Igen, ez a 3 napra összezárva Mátéval, de jól sikerült szerintem. Itt csak 1 óra. Igen. Nyilván Zoli szerintem sokkal mélyebben tudna a cybersecurity oldalról nyilatkozni, és nagy nyitott szemekkel hallgatnám végig ezt, ahogy elmeséli. Ugye cybersecurity kockázat oldalról. Én, amire sokkal jobban rálátok, és talán kevésbé is mondjuk gyártócégek oldaláról, mi azért elsődlegesen inkább a bank-telekommunikációs szektorban vagyunk erősek, de van és volt is gyártócéges ügyfelünk, és én ugye nem is a támadás oldal, hanem az, amikor egyszerűen csak hagyják erodálódni azt az adott rendszert, ami amúgy lehet, hogy egy tök picike kis szoftver, fogalmazzunk így, tehát nem egy ilyen csillagromboló. Cserébe, hogyha ez sincs karbantartva, adott esetben elmegy a fejlesztő, ez lehet házon belül is, vagy egyszerűen valami nem várt olyan szervezeti változás következik be, nem tudnak megállapodni a beszállítóval és társai, akkor ez a rendszer egyik napról a másikra egy teljes kitettség. Tehát egyszerűen ez lehet támadási kockázat, lehet az is, hogy oké, valami elcsattan a kódba, és nincs, aki hozzányúl.
és akkor ez a rendszer viszont megáll. És akkor megáll a termelés, vagy megáll a folyamat. Zoli sokszor műsorvezető nálunk, de ma kiaknáznám, hogy valahogy te is mondtad, ennek a szakterületnek hát régóta ismerője és művelője. Tehát azért ennek a leállásnak van ára. Ezt hogyan tudnád kézzelfoghatóvá tenni? Ugye mondtad, hogy sokkal nagyobb. Attól függ, hogy mit gyártunk. Ez nagyon fontos mondat. Ha azt mondjuk, hogy nem tudom én, Ford Focus gyártunk, és egy órára kiesik ez a Ford Focus gyártás, az most akkor veszteség, vagy nem? Hát kicsivel később kapják meg. De mit jelent akkor, hogyha mondjuk, nem tudom, csavarokat gyártunk, vagy mit jelent, ha tűket gyártunk? Tehát nem feltétlenül megfogható ez a gyártás kiesés, ezért azok a gyártási rendszerek OT oldalon, ezt ugye úgy hívják, ugye a cyber security részén ugye az OT főleg a nagy kitettség, nehezen megfoghatók. De mégis kéne egy számot mellé tennem, és akkor mondok egy számot, és akkor nem gyártás lesz, jó? Tehát hogy mi van akkor, hogyha egy élelmiszerbolt egy órára kiesik? 17 millió forint. Egyből érezhető ez a dolog, hogy akkor 17 millió egy kiesés, miért esett ki? Hát mert nem volt agregátor. De miért nem volt agregátor? Most akkor az IT-hoz tartozik, vagy az üzemeltetéshez tartozik. És itt kezd kicsit bonyolultabbá válni, főleg az igazgatói üléseken is ez a kérdés. Tehát ugye mi történik az IT-val, milyen szervezeti egységhez van rendelve, hogyan alakult ki egy gyártásnak a informatikai vezénylése. Ugye a Máték, és még egyszer, tehát hogy nagyon fontos, hogy mi azért sokat dolgozunk együtt, és ebben vannak a legacy rendszerek névre hallgató csodák. Örökzöldek. Az örökzöldek, amik valamikor meglettek írva, valahogy működnek, jobb esetben még él a fejlesztője. Jobb esetben. És ugye többnyire a probléma az akkor keletkezik, amikor már nem. Mert hogy hirtelen van egy olyan jellegű kitettség, amit vagy új rendszer bevezetésével lehetne megvalósítani, vagy pedig igazából nem is tudjuk a következményeit. És itt a következmények, az 1 óra 17 millió, ugyanígy lehet forintosítani azt az 1 órás leállást a gyárban. Csak nem tudjuk, hogy mi az, ami a kieséskor nem csak a gyártósor leállását hozza magával, hanem a beszállítói lánc leállását is magával fogja hozni, ami sokkal nagyobb összveszteséget fog előidézni. Én azt gondolom, hogy ennél a pontnál egy pici aláhúzást érdemes tenni. Mert hogy még nem hangzott el az a szó, hogy kockázat, de már erről beszélgetünk. A kibervédelmi részen is, mint sok más üzleti folyamatban, nekünk meg kéne tudni mondani, hogy mekkora kockázatot futunk, és azzal arányosan kéne védekezni. Ezt ugye már több adásba érintettük, és van több ezer szervezet Magyarországon, aki ezt nem tudom, hobbiból, vagy szakmai elhivatottságból, hanem törvényi kötelezettségből kell megtegye. Tehát van mire figyelni. Most ennél a kockázatnál gyakorlatilag fölértékelődik az a szakmai tudás, aki ezt így végigbírja gondolni. Hogy oké, leáll a pénztárgép mögötti alkalmazás szerver. Most mondtam valamit. És akkor jó, akkor ha ez a dolognak a kockázat 10%, oké, de mi a hatás? De most ennek a hatásnak az elemzését el lehet intézni azzal, hogy jó, hát újraindítjuk. És akkor lehet, jó, hát akkor az körülbelül az történik, hogy jó, akkor a pénztárgép helyett biztos kell majd valami papírt intézni, és akkor valaki hátat fordít a problémának, anélkül, hogy mondjuk megkérdezni a pénztárost, vagy a gazdasági igazgatót, ne adj Isten, a megfelelési tanácsadót. Tehát, hogy ez egy aláhúzás, hogy ez nem egy könnyű szakma, ez egy nagyon komoly szaktudás szerintem. A másik, amit így rákötnék, hogy tegyük fel, hogy ezt viszonylag jó szakemberrel tudjuk megcsinálni, és egy jó kockázat-hatás elemzésünk van. És akkor ott jön az igazi üzleti döntési szituáció, mert addig szerintem nincs is valódi döntés. Ott jön, hogy akkor most bevállaljuk, és inkább a nagyon nehezen végezhető kármentéssel fogunk foglalkozni, ha lesz kár, vagy nem vállaljuk a kockázatot, és a kitettségünket csökkentjük. Na most ide beszúrnék egy ilyen kérdést, hogy azért szerintetek a megfelelő helyen beszélünk erről? Nagyon sokszor azt hallom, hogy IT szakemberek, IT biztonsági szakemberek beszélgetnek erről, és kényelmes üzleti döntéshozók meg nem beszélgetnek róla. Ti mit láttok?
Én most lehet, hogy egyet visszább lépek, mert szerintem tök jó, hogy behoztad ezt a kockázat gondolatmenetet, de ugye az volt az előző kérdés, hogy mi az ára. Ugye mi itt beszéltünk pénzügyi kérdésről, és akkor igen, hogyha egy nap a kereskedésben 17,5 millió forintnyi kiesés, Egy óra. vagy egy óra, oké, akkor az így egy szám. De ez megint nehéz, hogy Zoli is mondta, berakni a periódusos rendszerbe, hogy oké, de most akkor ez egy tiszta veszteség, ez egy nem megtermelt bevétel, vagy ez most hogy néz ki? A dolgozókat arra az egy órára kifizették, elküldték, mi történt, vagy egy nap. Szóval ez szerintem egy ilyen bonyolult számítás, de én inkább beletennék sokkal kézzelfoghatóbb dolgokat is, amiről megfeledkezünk. Mégpedig az ügyfelek. Tehát, hogy lehet, hogy aznap volt valami kiesés, de mi van azokkal az ügyfelekkel, akik aznap nem tudtunk kiszolgálni, és ők már nem lesznek tovább az ügyfeleink. Ez ugye lehet egy gyártónál például, nem tudjuk teljesíteni a szerződéseket, egy gyártó cégnek, beszállítói láncba, ez nem fér bele. Tehát ez nem fér bele, hogy valaki egy ekkora kiesést, és ki tudja, hogy ennek a kiesésnek a leszállításbeli határidőkre mekkora hatása van. Tehát itt az, hogy én nem tudom kiszolgálni az ügyfeleimet egy rendszer leállása miatt, vagy rendszerek leállása miatt, és mindegy, hogy ez most egy infrastruktúrális kérdés volt, vagy egy szoftveres, tehát hogy egy alkalmazásbeli kérdés, nem tudom ezt kiszolgálni, hogy ügyfélveszteség lesz, vagy ügyfél élményveszteség, őket kárpótolni. Ezt mindannyian tudjuk, hiszen a piacról élünk, hogy egy új ügyfél megszerzése az sokszoros energia, idő és pénz befektetése ahhoz képest, mint amennyit mondjuk egy ügyfél megtartása igényel. Vagy akár egy ügyfélnek való további értékesítés. És akkor, ha innen nézzük meg, hogy milyen lesz a reputációnk, hány ügyfelet veszítünk a leállásaink, vagy leállásunk véget, és akiket nem veszítettünk el, ők mondjuk hogyan értékelnek innentől kezdve minket. Technikailag itt nagyon sokszor beszélek arról, hogy egy visszaállítási idő az mit jelent, és hogy mennyire összefügg. Ha egy KKV-t nem tudok visszaállítani mondjuk 5 nap alatt, akkor 5 nap múlva az a KKV jelentős reputációs veszteséget szenved el, de a tanulmányok azt mutatják, hogy 1 év múlva bezár. Ugyanezt egy gyár, ugyanezt egy bank, ugyanezt egy telekommunikáció, hát most gondoljuk végül telekommunikációs résznél, nem tudtok telefonálni egy napig. El tudjátok képzelni, hogy mit jelent az a kiesés, annak a rendszernek a kiesése, ami az ügyfelekhez tartozó kimenő hívás számlázását méri. Most ez egy egyszerű rendszer, nem? Tehát végül is fölemelem a telefont, megnyomom a hívásgombot, fölveszi a másik, és elkezd ketyegni a másodperc. És mondjuk az a rendszer esik ki, ami ezt méri. Tudok hozni erre neked ezzel, és akkor mind a két szektort érintjük, jó, amilyen példát. Mit csináltunk, direkt nem mondom a céget, és akkor így nem lehet megnézni, nem lehet támadási pontja, de hogy mi például egy olyan háttéralkalmazást fejlesztettünk az egyik cégnek, és mai napig támogatjuk, ez most már nem is tudom, 10-valahányadik éve működik, ami ugye pont egy olyan összekötő a bank és a telekommunikációs szolgáltató rendszerei között, azért, hogy amikor te be akarsz lépni a netbankba, megkapd az SMS-t. És ugye itt a szolgáltató is, tehát a telekommunikációs szolgáltató is érintett, és a bank is érintett. Ugye kettős hitelesítés, tehát hogy biztonsági funkciója van. Tehát, hogy innentől most belegondoltok, hogy mindegy, hogy a bank vagy a telkónak a rendszere durrant el, most ilyen értelemben, te nem tudsz belépni a netbankodba, és akkor oké, hogy meg tudod mutatni azt, hogy hát bocsánat, de a szolgáltató partner rendszere nem működött, ez ott már senkit nem érdekel. Szóval itt is ez a lánculat, ez bent van, és azért tudom ezt mondani, mert hogy szerintem ennél a rendszernél volt egy olyan hogy is mondjam, egy olyan pont a Neuron életében is, amikor rájöttünk, hogy ki kell tudnunk azt most értsétek jól, követelnünk, el kell tudnunk érni, ez sokkal jobb megfogalmazás az ügyfélnél, hogy értse meg, hogy miért kell folyamatosan nem túl nagy összegeket költeni arra, hogy ez a háttérben futó alkalmazás, ami 7/24-es, tehát ennek mindig mennie kell, ez ne épüljön le, ne avuljon el, mert amikor hozzá kell nyúlni, úgy, hogy hagytuk elavulni, ez szerintem mondjuk egy autótulajdonos pontosan tudja, ha nem viszi szervizbe az autót, akkor, és utána kijön már egyre több hiba, akkor egybe az gigaköltség tud lenni, meg iszonytató nagy szívás, mire elérjük a kívánt eredményt. Nincs és ez más. áll az autó egy Így van. És ugyanezt mondjuk egy logisztikai cégnél képzeld el autóra. Tehát, hogy a legnagyobb költség az állási idő, és akkor ehhez képest a szervizben áll is az autó, nem is tud mozogni, a sofőrje is idézőjelben kényszerszabadságon van, nem tudja teljesíteni a fuvarokat, tehát hogy
bármelyik aspektusára ki tudjuk terjeszteni magának az üzletnek ezt, hogy mit jelent maga az állás, mint fogalom, mennyibe kerül. Nagyon köszönöm ezeket a példákat, mert ezek megmagyarázzák még több aspektusból, hogy miért olyan különleges szakmai tudás az, és miért olyan fontos szakember az, aki meg tudja mondani, hogy mi a hatás, hogy mi az ára a leállásnak. Ha nem is mindent forintban, de a reputációt is lehet forintosítani, de egy ponton már nem kell, mert mindenki az asztal körül tudja, hogy miről van szó. Ugye ez a cybersecurity-ből fog jönni először, és úgy hívják ez a 3 betűs, hogy BIA. Tehát a Business Impact Analysis, ez az üzleti hatáselemzés, ami egy elképesztően fontos dolog, hogy az üzletmenet folytonossághoz skálázom be azokat a kockázatokat, amikkel együtt tudok élni, és vagy nem, meg azokat az árakat, meg költségeket, amik ezeknél mind incidens megjelennek. De szerintetek a KKV is érti, hogy ez business impact, tehát üzleti hatáselemzés? Mert a pénzügyi szektorban régóta. De ezt akartam mondani, most lehet, hogy itt Zolival megnyitjuk a népszerűségi versenynek a teljes negatív spirálját. Igen, abszolút. De nem, tehát hogy vannak nagyon durva szélső értékek még ebben a nagyon kontrollált mezőnyben is, hogy fogalmazzak így. Ahhoz tudok jönni, kapcsolódni, amit Zoli mondott, hogy a nagyvállalatban sem biztos, tehát ez nem evidens, hogy tudják. Azért, mert az eszközrendszer, hogy hogyan kell ilyen különböző hatástanulmányt, elemzéseket elkészíteni, meg végrehajtani a rendszereik kapcsán, az eszköz az nem evidens, hogy ki is van használva minden rendszer kapcsán. Én most ide egy ilyen nagyon pici zárójelet megnyitok. Mi most pont ugye a múlt héten is Zolival azért, Zoli abban segített nekünk, hogy egy kutatásfejlesztési projekt keretében egy olyan indexet tudjunk létrehozni, amivel pont, hogy tömegesen világíthatók át a rendszerek, és indikátora legyen annak, hogy adott esetben mi annak a rendszernek az élettartama, ha minden így megy tovább. Ahogy most. Tehát például... magyarul minden dominóról meg tudjátok mondani a sorban, hogy mennyire inog. Így van. Mert itt igazándiból azért az semmilyen vezető nem szereti látni, hogy mondjuk az ő rendszerparkja az pirosban világít, és egy csomó. És ez amúgy nem azt jelenti, hogy mindegyik kritikus és bármikor megállhat, hanem azt, hogy ezzel igenis foglalkozni kell. Éppen ezért nekünk sem az a célunk, hogy azt mondjuk mindenkinek, hogy hoppá gyerekek, hát nálatok itt 100-ból nem tudom én 98 az rossz helyzetben van. Tehát nem ilyen a cél szolgáltatói oldalról se, tehát mi sem vagyunk ebben érdekeltek, hanem inkább az, hogy oké, azt lássák, hogy mik azok a rendszerek, amikhez viszont tehát tudjanak belül priorizálni. Tehát magyarul egy innovációt hajtotok végre, mert itt azért elhangzott, hogy kutatásfejlesztés zajlik, igen. Ezt azért örömmel nyugtázzuk, hogy vannak ilyen cégek, mint a Neuron Software, és akkor ez egy olyan innováció lesz, ami az üzleti hatáselemzést tudja tömegesen sok-sok szoftvernél egyszerre megcsinálni? Mondhatni igen. Az, hogy most ez pontosan egy ilyen hatáselemzés lesz, vagy pontosan miket fog figyelembe venni, mérni, értékelni, és ezek alapján kalkulálni, hogy a vezető tiszta döntési szituációban üljön a helyén. Tehát, hogy ne arra legyen utalva mindegy, hogy ez középnagy, bármilyen vállalati vezető, ne az határozza meg az ő büdzsétervezését, a döntését, hogy akkor ebben az idei évben, a negyedévben melyik szoftver modernizációja, kiváltása, támogatása lesz a prioritás. Ne azt határozza meg, hogy ő neki, Béla, Balázs, bárkicsoda, kollega mit mondott, hogy is állunk ezzel a rendszerrel, mondjuk igen, technológiailag. A nagy cégeknél is azért, hogy mondjam, ilyen típusú gondolat, mondjuk ilyen építőiparra gondolok, ott nem nagyon tud jól hatáselemeződni, hogy ilyen csúnyán mondjam ki, mert hogy technikailag nem biztos, hogy ezt akarják hallani. Ugye valahogy úgy beszélgettünk erről, hogy van egy autóm, ami mondjuk fölvillan egy sárga check engine lámpa. És akkor most mi a teendő egy sárga check engine lámpánál? 3 ülünk itt, és mindenki máshogy cselekedne. Csak azzal, hogy kimondtam, hogy sárga és check engine lámpa. De hogyha hozzáteszem és elkezdem ezt mélyíteni, hogy jó, de ez egy 1999-es autó, egyébként van benne egy szenzorhiba, amiről tudunk, nagyon nem kell vele foglalkozni, mert a szerviz sem tud vele mit csinálni, mert hogy egyébként a szenzor rossz, tehát gyári hibás, nem tudnak újat csinálni, hiszen már nem gyártanak. Akkor ugye van egy ilyen vállalható kockázat. Itt lehet inkább megérteni ezt a vállalható kockázatot, hogy meddig tudok én ezzel az autóval úgy elmenni, hogy elkezdek más szenzorokról információkat gyűjtve
menni az úton? Hol van az a kritikus pont, amikor figyelnem kell, hogy az Ámos könyv szerint 3 lámpa kigyulladása esetén már nem menjek tovább. Tehát, hogy ugye ezt egy informatikai rendszeren belül nincsenek ilyen jelzőlámpák. Többnyire azt mondjuk, hogy az informatikus próbálja meg a legjobb tudása szerint akár pénz nélkül is rendben tartani a rendszert. De az informatikusnak hol van az utolsó lehetősége, ameddig be tud avatkozni? Hol van az a pont, amikor már nincs több ember, akihez ő fordulni tud? És itt jön be ez a típusú gondolat, hogy ennek a megelőzésére van ez az innováció Mátééknál, amivel oda tudnak menni, és azt tudják mondani, hogy figyelj, ebben a rendszer környezetben ilyen típusú hatáselemzések mellett fogtok tudni hatékonyan működni, de el kéne kezdeni a következő stratégiát, víziót és missziót kialakítani, amihez maga a működési környezet átalakítása 2026-ban meg kell, hogy történjen. Miért kell megtörténni a működési környezet átalakítása? Nagyon egyszerű, a 1962-es vágógép egyszer csak meg fog halni, mert nem lesz hozzá fizikailag több számítógép a bontóban. És ez a nehéz ebben az informatikában, hogy tudom én azt vizualizálni egy boardnak, akit nem érdekel ez, mert hogy hát figyeljetek, akkor majd egy 65 000 soros Excelben levezetjük a gyártást, egyébként a minőségbiztosító az majd szépen kimegy, és ugyanúgy meg fogja húzni ezeket a kis jelöléseit, és majd nem tudom én, cetlizünk. Nem kell ezt informatikai rendszerbe tenni. Tehát visszaállunk egy régebbi, egy korábbi, egyébként nem mondom, hogy hatékony vagy nem hatékony verzióra, de ez egy backup mód. Meddig lehet ezt fenntartani? Hát meg, hogy van-e backup mód? Tehát volt-e olyan mentés, vagy volt olyan korábbi verzió, ami tényleg az, mint amit hisznek, hogy kb. Most fut. Tehát, hogy ez azért látunk igen, meg hogy a cetlizéssel az azóta aláírt szerződésekben lévő szállítási határidők is tarthatók-e, vagy csak a 10 évvel ezelőtti szállítási határidős tarthatók? Nagyon élesen a határa között, hogy meddig tudok fenntartani egy gyárat működőképesen, és hol van az, amikor a tulajdonosok azt mondják, hogy jó, de hát nem éri meg fenntartani, és inkább elköltöztetem egy másik országba. És azt gondolom, hogy ezt egy nagyon fontos valahol folyamatosan vizsgálni, hogy igaz-e, hogy ha digitalizálok, akkor ettől hatékony leszek, és hogyha hatékony vagyok, akkor a digitalizáció az valójában működteti-e a gyárat, vagy kell bármilyen beavatkozás, vagy háttérsegítség, ami egyébként jöhet a szoftver oldalon. Szerintem ez az adás ma attól is nagyon izgalmas, hogy folyamatosan fogunk pulzálni a gyártás, az építőipar meg a bankok világák között. Én most egy picit visszakanyarodnék a banki pénzügyi világra. Az előbb szerintem elég jól megvilágítottuk, hogy nem minden kockázat forintosítható, de majdnem minden, és van egy nagy mértékű kockázat abban, hogyha egész egyszerűen hiteltelenné válok, ha elvesztem a bizalmat. Még akkor is, ha egyébként rögtön nem látszik a számokban, mert másnap vagy harmadnap már úgy termelek, mint tegnap, de néhány hónap vagy egy éven belül már meglátszik a reputációs veszteségnek a pénzügyi hatása is. Na most, ugye van a pénzügyi szektorban DORA, egyébként meg sok más helyen ugyanis kettős szabályok, amiben önmagában rengeteg kockázat minimalizáló előírás van, és egy kicsit volt bennem egy ilyen érzés mostanában, hogy nagyon sokat beszélünk ezekről a jogszabályokról, és nagyon sokat beszélünk ezekről az elég technikai előírásokról, és kezdek látni inkább azt mondom egy ilyen veszélyt, hogy az üzleti döntéshozók, akár egy bankban például, annyira lefoglalja őket ez a mennyiségű technikai előírás és száraz kockázat, hogy az ügyfélélményre, a reputációra és társaira esetleg már nem marad idejük, és elfelejtik, hogy azzal is kéne foglalkozni, és ott vannak, hogy jaj, de jó, végre most eljutottunk oda, hogy compliant vagy megfelelek a NIS 2 vagy a DORA előírásainak, hátradőlök, és elfelejtem ezeket. Ti éreztek ebben egy ilyen veszélyt? Veszély az lehet van. Szerintem az egy nagyon érdekes kérdés nyit ki, hogy itt valóban ezek a megfelelések elindítanak-e olyan rendszerfenntarthatósági, biztonsági
folyamatokat, legyen szó ez ugye nagyon elavult rendszerek technológiai modernizációjáról, vagy tényleg nagyon-nagyon kockázatos elemek teljes kiváltásáról, bocsánat, hogy ezek valóban elindulnak, vagy pedig, és itt jövök szerintem Zoli kedvenc témájára, vagy pedig ki lett pipálva. De az egy fontos dolog, hogy ha a szabályozás túlnyomja, amit te is mondtál, Laci, túlnyomja a rendszert, túl sok mindennek kell egy időben holnapra megfelelnie, akkor viszont ez belátható, hogy akkor ennek valami a kárát fogja látni. Hogy ez éppen az ügyfél élménye lesz, a szolgáltatás gyorsasága, minősége, mert valahonnan az erőforrásokat vagy az új funkciói. Vagy az új funkciók. Én most, hogyha ebben kéne valamit mondani, én most azt gondolom, hogy ugye azért elég turbulens volt az elmúlt jó néhány évben ez a jogszabályváltozások és egyebeknek való megfelelés itt Magyarországon, ezért azért nagyon sok nagy vállalat, hiába zárnak akár bankok is rekord bevételű nyereségű éveket, az újba, az innovációba, az új fejlesztésekbe azért nagyon óvatosan tolják bele az erőforrásokat, valahol persze érthető okokból, mert ha holnap jön egy olyan szabály, ami pont elcsuklóztatja ezt az innovációs kísérletünket, akkor ez egy kidobott pénz volt. Szóval érthető szerintem a vállalatoknak az ilyen innovációs és új fejlesztési nyitottsága, vagy ilyen fékezett habzású hozzáállása, de az is látszik, hogy nem lehet túl hosszan megállni, és nem előre menni, mert akkor viszont regionálisan lesz versenyképességi hátrány. Szóval emiatt én tudom, hogy most nagyon elkanyarodtam ettől a megfelelési témától, de sajnos a megfelelési kérdésben... Ez egy ilyen kérdés volt. Szerintem mi nagyon nem ott tartunk, hogy bármit is lehetne ezzel kezdenünk, hanem sajnos ezek a játékszabályok. Szerintem szolgáltatóként nekünk abban kell segíteni a vállalatokat, hogy ne felejtsék el, hogy azért a cél az ne a megfelelést legyen, hanem a fejlődés megfelelve a szabályok. Igen. Nagyon, nagyon nehéz kérdés ez, és egyetértek Mátéval. Az egyik oldalon az történik, hogyha van egy túlszabályozott bármilyen policy, én nem akarok kimondani 3 betűs szavakat 2-vel végződve. Tegyük fel, hogy van. De tegyük fel, hogy van. Abban azért ugyanúgy, mint ahogy a megboldogult GDPR, amit újra visszahozunk, meg néha elfelejtünk, erodálódik hatásfoka annak a szabálynak, amiért létrejött. Pedig jó, hogy létrejött, de a differenciálás az nincs meg. Nem tudok differenciálni NIS 2-ben egy valóban 5 fős KKV és versus a nem 5 fős KKV között, ami rossz. Ettől nyilvánvalóan mindenki meg akar felelni, és nyilvánvalóan mindenki megpróbál valamilyen módon megfelelni. És itt a valamilyen módon van a probléma, akkor, amikor történik egy incidens. És az egyik az valamilyen módon felelt meg, a másik meg valóban megfelelt, és jobb esetben, mivel valóban megfelelt, fönnakad az incidens, fönnakad legalább a jól megfeleltnek a rostáján. Miközben az, akinek csak papírja van, ő nem is tud róla, hogy ez megtörtént. Ez a probléma. A másik probléma, hogy egy bizonyos szervezeti kultúrában nincs helye annak, hogy ellent mondjunk. Ellent lehet, csak a munkahelyünk megőrzése érdekében nem javasolt. Ha ebben a szervezeti kultúrában jelzem, hogy probléma van, akkor nem a problémára lesznek szenzitívek, hanem rám, mint a probléma forrására. Ergo megint abban a helyzetben találom magam, hogy a rossz hír hozójaként ugye rövid időn belül el fogok halálozni ebben a szervezeti kultúrában. Ezt az egyensúlyt szeretném volna elmondani, hogy az egyensúly az azon múlik, hogy fékek és ilyen együtt hatásoknak az összessége. Ha túl sok a fék, akkor azért vágjuk el, mert nem haladunk. Ha nincsenek fékek, meg nem tudunk megállni. Tehát, hogy valahol a kettő között van az igazság. Ha használok egy 1990-es rendszert, akkor el kéne tudnom fogadni, hogy nem biztos, hogy még 5 évig fogom tudni használni. De valahol el kéne kezdenem számolni a leváltásával. Ugye a konferencián az is szóba került, hogy jelenlegi AI projektek kb. 95%-a sikertelen. Azért sikertelen, és ezt úgy mutattam be valahogy a Máték kerekasztalában, hogy
van egy ilyen projektpurgatórium, ahova bekerülnek ezek én pet projekteknek hívom őket, hogy mindenki ki akar próbálni, hogy a pipa meglegyen, hogy igen, én már megpróbáltam az AI-t, és két dolog. Az egyik, hogy nagyon hasznos, én vagyok a császár, és tudok tovább golfozni. A másik, hogy hát ez mekkora egy hülyeség, hát nehogy megvedd. Ugye ez a kettő van. De technikailag azért nagyon kevés az a vállalatvezető, aki azt tudja nekem visszacsatolni, hogy figyelj, 2 új mérőszámon van, és amellett azt tudom mondani, hogy a használhatóságom ennek a mérőszám, vagy ennek a mérőszámnak a hatására azt mondja, hogy ez a szoftver, mert nevezzük ezt szoftvernek, 3 lépésen belül megtérülést fog hozni. És ugye ez a kérdés. Ez most az 5%. Ez az 5%, igen. Tehát ez az 5% az valójában azért tud sikeres lenni, mert technikailag új mérőszámokat hozott a rendszerbe, és az üzleti innováció menedzsmenthez tartozó üzletfolytonossági menedzsmentet is kiegészítette azokkal az információhalmazokkal, amik eddig nem léteztek. Szerintem itt meg erről is beszélgettünk már talán, meg nagyon sok podcast szól arról, hogy AI csodafegyver és csapból is folyik. Nekem az alapkérdésem, és ugye ez volt a konferencián is, hogy oké, de most eszköz vagy megoldás? És ebben viszont a mi eredményeink jelenleg azok, hogy elképesztően jól használható az AI arra, hogy jól meghatározott módszertani keretek között nagyon konzisztens kódot fordítson le egy nagyon régi, akár általunk sem ismert technológiából egy olyanba, amihez viszont már értünk. És itt ez például nálunk egy hatalmas áttörés, és ez ugye mondhatnánk, hogy a fejlesztésben, akár a dokumentációk elkészítésében ez elképesztően nagy segítő eszköz tud lenni. Rengeteg embernapot, rengeteg átfutási időt lehet ezzel megtakarítani, szóval egy kiváló eszköz, de pusztán azért, de egyszerűen még nem egy megoldás. Tehát kell oda az a senior ember, kell oda az architekt, kell utána oda az a tesztelő vagy tesztmenedzser, aki utána meg is néz, hogy ez a rendszer, amit ez átforgatott, az úgy működik-e? Tényleg tudja? Vagy baromi jól néz ki, mert most már nem egy ilyen doszos ablakba ülnek majd a kezelők, a rendszer felhasználói, hanem egy nagyon szép, új, modern dizájnú valamiben, csak amikor rákattint a másik gombra, akkor pont nem az történik, mint aminek történnie kell. Szóval nem akarom nagyon messzire vinni ezt a témát, de hogy igen, szerintem fontos lenne belátni a vezetőknek, hogy brutál jó eszköz, csak találjuk ki, hogy mire kell nekünk eszköz, mi az a folyamatunk, amiben ez brutál mód felskáláz, és ne a cél legyen az AI, hanem egy eszköz legyen a cél elérésében. Én inkább így lőnék ezzel. De igen, az tény, hogy a csapból is ez folyik. Elérkeztünk az adás feléhez. Ideje megpihennünk, és a személyes szálat én beleszűném. Kávé. Mindannyian tudunk hozzászólni. Szerintem az az én néhány kérdésem, hogy mikor kezdtetek el kávézni, egyáltalán emlékeztek az első kávéra? Én már most mondom, hogy nem, nagyon régen. Hogy változott az ízlésetek? Esetleg a gombnyomás versus az őrlés között valami különbség, vagy nektek preferencia van-e, meg úgy mire figyeltek így kávé kapcsán? Kotyogós az volt a kezdet, mint mindenkinek, hiszen közel az 50-hez szerintem ott még nem voltak ilyen automata gépek. Maga a kávézáshoz tartozó illatélmény az a régi ABC-kben található darálókból érkezik. Ugye ott nem feltétlenül volt ilyen mostani vákuumfóliázott verzió, hanem ilyen nagy kiszerelésű szemes kávé volt, amit hogyha haza akartál vinni, akkor daráltad otthon, aztán jött ennek is a gépesített verziója, de tömegével az ABC-kben voltak felszerelve ilyen óriási színes gépek, amivel brutális hangerővel, de lehetett kávét darálni. És akkor ez tovább fejlődött. A hosszú időn keresztül a szarvasi kávéfőző volt a best of a kávéfőzésben, az egy darab gomb, amit az Ikarusban is használtak, és a szarvasi kávéfőző is. Az mindent vitt. Hát most meg már, nem tudom, a múltkor voltunk valahol a feleségemmel kávézni, és hát igazából az ütötte meg a fülemet, hogy nem az volt a kérdés, hogy kávé, hanem hogy hány bárral főz a kávéfőző kávét, és hogyha
nem annyival főzi, akkor ő nem is, már hogy az, akinek a hangját így hallottam a háttérben, érdeklődött a pincértől, hogy hány báros a kávéfőző, és hogy akkor ő nem hajlandó kávét inni, inkább kiment erről a szórakozó helyről, vagy étteremből, vagy tök mindegy, hogy mi volt. Nekem nincsenek ilyenek. Én szeretem a kávét. Szeretek sok kávét meginni, és Giuseppe barátom óta a ristretto az a kávé minden nélkül. Én arra jutottam, hogy szerintem a kávé, az kb. Majdnem minden embernek meg lehet egy íve, hogy mikor, miért. Tehát, hogy szerintem, ahogy te is a kotyogóstól indultál, tehát hogy van az időszak, amikor mindegy, ami van. Tehát, hogy amilyen kávé éppen, hogy ez most nem tudom, porból jött, darálóból, kotyogóban, meg elkészítve, szinte mindegy. Tehát ez ami van, azt a következő az a praktikum, minél gyorsabban egy gombnyomással legyen, és akkor nem tudom, ilyenkor bejönnek a kapszulások például, és akkor utána szerintem, aki rajta marad ezen a kávétrekken, akkor utána elindul ez a megérése, és akkor lesz gurmé, és akkor fontossá válik, hogy milyen pörkölésű, hány bárral, és társai. Én nem tudom, hogy ezen az úton most hol vagyok, de én most amúgy tök kevés kávét iszom az elmúlt jó néhány évben. Régen volt ez ígyunk egy kávét, ez volt nem tudom, a meeting apropó, hogy fogalmazzunk így, és akkor ittam tonna számra kávét, de szeretem, de hogy nem a hatásáért semmiért, hanem mert ez volt az apropó. Most pedig, ami nekem hát az örök klasszikus, igen, az a ristretto minden nélkül, de nekem a nagy kedvencem, főleg nyáron, az a presszó tonik. Tényleg? És én úgy szintén, tehát 3 éve kezdtem el ezt, hogy melegben szívesen presszó tonik, és még mai napig kapok kérdést, hogy az mi. Nem, tehát, hogy amikor mesélek róla, nyilván nem a pincérek azért, bár nem, egy helyen még a pincértől is megkaptam nemrég. A másik meg, hogy én nem emlékszem, mikor kezdtem el, nekem a kotyogós az nagymamám kicsi gyerekként, tehát hogy így fölfelé nézve van meg az emlék, hogy kotyog a kávé, de soha nem ittam otthon. Valahol munka közben kezdtem el az első munkahelyek egyikén, de így nem tudnám megmondani. Ami most nagy találmány, idézőben, hogy rátaláltam, ez a helyes kifejezés, ezek a filteres kávék. Én először azt hittem, hogy az ilyen bénázás, meg nem tudom, ilyen francia francolás, de amikor voltam egyszer egy ázsiai ilyen kávézóban, ahol ugye óceán és tenger, és ez kereskedő, nem? És olyan szintű aromák jöttek ki abból a fél literből, ami teljesen más, majdnem, mint a tea, csak kávéból. Na, ez nekem nagyon tetszik, hogy aroma és ízvilág, és nem tudom. Vissza témához. Tegyük fel, hogy vezetőként mondjuk fejlődni akarok, mert nem akarom már homokba dugni a fejem, van jó hatáselemző kollégám, aki meg tudja mutatni nekem, hogy meg tudjuk előzni a bajt, érdemes megelőzni a bajt. Na most, hogyan lehet jól betervezni ezt? Tehát már odáig eljutottam, hogy kockázatarányosan akarok bizonyos dolgokat kivédeni előre, megelőzni. Inkább mondjuk beruházás nehéz dolog ez, inkább működés nehéz ez az IT-biztonság. Milyen időtávokban lehet itt büdzsét tervezni? Vannak-e mondjuk benchmarkok? Ez egy külön érdekes kérdés nekem, hogy tudom-e viszonyítani, hogy amit én most beterveztem, az hozzám, az én iparágamhoz, cégméretemhez, bármihez képest jó, vagy nem jó, vagy na, értitek? Én nagyon gyorsan elkezdem, és szerintem Zoli erre rá fog ülni, erre a gondolatmenetre. Szerintem ez, tehát, hogy rendszerek, legyen az biztonságára, fenntarthatóságára, működésére, ha iparági benchmarkból indul ki valaki, akkor ez olyan, mintha elfelejtené, hogy ő neki mi a biznisz, és mitől sikeres. Tehát, hogy nem tudom, sales marketing büdzsét se iparági benchmark alapján húzunk be, hanem hogy mi kell ahhoz a célhoz, amit el szeretnénk érni. Ha ahhoz nagyobb költés kell, mint az iparág, vagy mint a benchmark, vagy mint a tavalyi év, akkor többet kell betervezni rá, mert fontos, hogy a cél határozza meg, hogy milyen költést húzunk hozzá, és a cél az meg lehetővé tesz, hogy költsünk is rá annyit. Praktikusan én úgy gondolom. Tehát én az üzletből indulnék ki, és nem abból, hogy hát ennyit szoktunk. Ugye ez azért nagyon jellemző, hogy oké, tavaly ennyi volt, most akkor legyen plusz 2-5 valahány százalék, és azt így költsük el.
ahelyett, hogy azt néznénk meg, akár tényleg itt elemzések, bármi, vagy az üzleti működésből kiindulva, igazából mire van szükségünk, és ahhoz húzzuk be, hogy akkor milyen költések kellenek, hogy elérjük azokat a célokat, amiket mi tervezünk a rendszereink kapcsán, vagy a megfelelés, vagy a bármi tekintetében. Kettős a válasz. Az egyik, hogy ha rendszert tervezünk, akkor hibázunk. Mert stratégiát kell tervezni. És a stratégiában van egy olyan rendszer, amit fejleszthetünk. Az a modell, amit fejlesztünk, az egyik fele az Mátééknál van, ami kifejezetten azt a benchmarkot méri, állítja föl, megcsinálja a nullás pontot, hogy honnan és hová kéne ezt a szoftvert, ami jelenleg is fut, átvizsgálni, fejleszteni, kicserélni. Ugye az, amit szándékosan úgy fogalmazom, hogy nálam van, az pedig a vezetői oldal, és a vezetői oldalnak az általam kifejlesztett mérőszáma az az, hogy egyáltalán kész van-e a szervezet arra, hogy bevezessen bármit. Ez nem csak szoftver, ez nem csak hardware, ez arról szól, hogy az a 6 vezető egyáltalán hogy látja a céget. Erre van egy mérőszám, egy mutatószám, egymásra tudok rakni pókháló diagramokat, amiben meg tudom mondani, hogy ez a projekt, amit ők kitaláltak, ez nem indítható el. Ez egy jelentős mondat, mert nagyon más, hogy nem csinálják, és ez egy gyors teszt, egy latmuszpapír, ez nem hónapokat fog igénybe venni, hanem fejenként 6 percet, és utána kap egy kézzelfogható eredményt, ami ahhoz kell, hogy erről a stratégiáról tudjunk beszélgetni. Kövessetek minket a közösségi média csatornáinkon is. A probléma az azzal van, hogy egy cég nem játék. A cégen belül, ha bevezetsz egy darab szoftvert, azért már felelősséget kell vállalnod. Mindegy, hogy kifizeted-e a bevezetésnek az árát, vagy nem, mert azt valamilyen módon így is úgy is meg fogod fizetni. Az a szoftver ott marad. Azt vagy lekapcsolod, vagy leamortizálod, vagy kivezeted, vagy bármit csinálhatsz vele, de technikailag te lőttél valamit. Ezt hívom én a projekt purgatóriumnak, amikor bevezetsz valamit, és ott van. A másik oldalon az üzleti. Mit értünk szoftver hatékonyság alatt? Szoftver hatékonyság alatt értjük el, hogy a bevezetés után a fluktuáció megnő, vagy nem. Ugye értitek? Ezt nagyon kevesen mérik. Egy jól bevezetett szoftver után vonzóvá válik a munkahely. Egy rosszul bevezetett szoftver után nem válik vonzóvá a munkahely, de nem is találsz új munkaerőt a hiány pótlására. A harmadik, ugye vannak kvalitatív, meg kvantitatív mérőszámaink. Használod-e? Technikailag neked hány szoftvert kell használnod? Bemész a céghez, van egy felületed, amin mindent el tudsz intézni, vagy 3 másodpercenként ki kell belőle lépned, mindegyikhez egy új jelszó van, mert ez meg a mentális egészséget befolyásolja, bár azért 2026-ban illik már beszélni arról, hogy a generációk közötti különbséghez tartozó mentális egészségprogramok mit jelentenek egy szoftver bevezetés esetén. Nem beszélve arról, hogy találkoztam én is tényleg nem egy munkahelyen olyannal, hogy a kollega duplázódik, mert hogy a szoftverben, amiről beszélünk most éppen, csak az egyikük igazodik el, annyira bonyolult, és részben egyébként biztonsági funkciók miatt, ezért a másik, ha meg kell oldjon valamit abban a szoftverben, akkor mindig oda hívja. Most akkor a munkahatékonyság, még ha a fluktuációt nem is nézzük, akkor a fele. Abban az időben konkrétan a fele. Visszatérnék egy picit a tervezéshez, hogy milyen időtávon, illetve beruházásként vagy működési költségként nézzük mi ezeket üzleti vezetőknek. Hogyan lehet ezt elmondani? Tehát, hogy amikor, vagy akár gazdasági vezetőknek, ami ugye egy külön nehéz pálya szerintem. Szerintem ez egy nagyon érdekes kérdés. Én találkoztam a legfurább gondolkodásmódokkal ezen a területen. Nézzük. Tehát, hogy nagy multinacionális vállalati szinten például érdekes, hogy ahol van egy nagyon cél-eredményorientált IT-hoz kapcsolódó vezető, akkor őt például
ez határozottan nem érdekli, mert azért van a pénzügyi gazdasági osztály, hogy találja ki. Ő neki megvan, hogy mire van szüksége, és hogy ennek a technikai elszámolás az hogy fog megtörténni, hogy ez majd egy beruházás, amit aktivál, az őt például nem érdekli. Szerintem mindenki csinálja azt, amihez ért. Az üzleti döntéshozók alkotnak egy stratégiát, egy üzleti stratégiát. Az ehhez kapcsolódó kiszolgáló rendszerek, ami lehet nem csak informatikai rendszer, hanem bármely más rendszer, illetve maga a szervezet, az pedig kapcsolódjon ennek a célnak az eléréséhez. És az, hogy ezt milyen finanszírozásból tudják megoldani, arra különálló szervezeti egység van jellemzően azért azoknál a cégeknél, akiknél mi ott vagyunk, tehát hogy nem is biztos, hogy jó az, hogyha az IT vezető próbálja meg kitalálni, hogy ez most hogy lesz financiálisan a leghatékonyabb. Erre tudok hozni nagyon jó példákat, akár egy ügyfél oldalról, amikor az előbb elhangzottakat képviselte a vezető, és ő képes volt átütni azt, hogy oké, találják meg ez a forrást. Nem volt benne a budgetbe. És akkor találtak egy olyan zsebet, oké, akkor megértettük az üzleti célt, megértettük az üzleti eredményt, és gyakorlatilag újra kódoltak, teljesen újraírtak ezt szoftvert, mert a vezető látta, hogy amilyen hatékonyság kell, amilyen terhelést ki kell tudnia majd szolgálni egy év múlva, látva a számaikat, hogy az a rendszer mekkora igénybevételnek van kitéve, előre menekült. De hát nyilvánvalóan ezt nem lehet csak úgy megoldani, hogy kezdjük el újra, ezt senki nem hagyja jóvá, de kért extra forrásokat annak érdekébe, és akkor ez az ő kreativitása volt, hogy hogyan, miért, mire, de gyakorlatilag egy éves munka, ami a normál támogatás, normál fejlesztés mellett zajlott, ugye ebben mi egy hibrid együttműködésben vettünk részt, és egy év múlva mit lát az üzlet? Az üzlet nem vesz észre semmit. Hiszen nem állt le, számukra nem lett gyorsabb, de ha megmutatja majd nekik a vezető a számokat, hogy tavaly ilyenkor mennyi tranzakció ment végbe, milyen futási sebességgel, mennyi hibával és a többi, ahhoz képest ott megjönnek majd mögé a számok, és akkor az idő beigazolta ezt a vezetőt, aki előre tervezett, előre nézett, és nem pedig büdzséből indult ki. Tehát, hogy őt nem korlátozta a büdzsé. Zoli, kiegészítenéd bármilyen? Hát kiegészíteném, mert igazából nagyon sok helyen kezelik magát a szoftvert érzelmi kérdésként. Ez nem érzelmi kérdés, ez egy tök egyszerű dolog. Hát merre halad az üzlet? Hogyan akarom kiszolgálni magát az ügyfelet? Most az ügyfél ebből a szempontból, ha hatékonyságot szeretnék nézni, és nagyon közgazdasági alapon, akkor termelési görbében megnézem, hogy egy új embert veszek föl, vagy szoftvert vezetek be, pont. Ez a kérdés. Ebben nincs érzelem. Ebben az érzelem, hogy azokat a munkatársakat meg tudom-e tartani, de most már 2026-ban nem ez a kérdés, hanem hogy föl tudok-e venni. És ez óriási probléma. Tehát, hogy nem biztos, hogy be fogok tudni tanítani olyan kollégát, akit eddig betudtam. Nem biztos, hogy meg fogom tudni hosszabbítani a terhelhetőségét, hiszen nem biztos, hogy fiatalodik. Ugye? Ezek mind kérdések, de ez nem érzelmi, ez racionális, előkészítő üzleti döntés. Az üzlet rábízza az IT-ra ezeket a döntéseket. Miért? Hát az IT-tól, ha megkérdezem, hogy melyik a legjobb, nem tudom én, szerver, akkor mond egyfajta verziót, de nem tudja, hogy mire méretezze a terhelést. Hát akkor most kinek a feladata, az üzletnek, vagy az IT-nak? De nem, ebben van egy eltolódás. Az üzleti vezetőnek igenis egy picit szenzitívebbeknek kéne lenni arra, hogy milyen mérőszámokban akarja az IT teljesítményét mérni. Hát egy egyszerű példát szeretnék mondani. Az IT azt mondja, hogy vezess be új tűzfalat. Mennyibe kerül? X millió forint. Hát ez drága. Na de miért kell bevezetnem egy új tűzfalat? Hát az IT is sem azért teszi a javaslatot, mert feltétlenül jókedvében be akar vezetni egy új tűzfalat, hanem azért, mert hogy az a terhelés, amit a jelenlegi bír, arra nincs mérőszámom, de túlterheltem a rendszert. Oké, bevezettem az új tűzfalat, és azt mondom, hogy figyelj, Áti, azt szeretném mondani, hogy nekem ez akkor hatékony, hogyha nem tudom én, 96%-kal csökken a támadások száma, ami bentre átjön. Ugye értitek? Akkor ez egy mérhető valami. Ugyanígy el tudom mondani, hogy annak idején, ez nem volt olyan régen, 2020, ugye mindenki tudja, mi ez a dátum, azon vitatkoztam egy IT főnökkel, meg az üzlettel, hogy a 4000 ember bentről kifelé dolgozik, vagy a 4000 ember bentről vagy kintről befelé kezd dolgozni.
Hát, ez nem ugyanaz a paraméter, nem ugyanaz a tűzfal, nem ugyanaz a szolgáltatási szint, és nem ugyanaz az elérési szint. Az egyiknél egy jelentős beruházást kellett végrehajtani, de ellenben 2020-ban ők voltak az egyetlen cég, akik azt tudták csinálni, hogy mind a 4000 ember hazament dolgozni. Minden további nélkül. És hogy mi a várható bekövetkezési esélye ennek a dolognak? Tehát azért ez egy nagyon fontos mondat, hogy amikor az üzlet velem kezd el beszélgetni, azon kívül, hogy megkapja a pókháló diagramokat, hogy egyáltalán készen áll rá, hogy beszélgessünk. A másik, hogy fölteszem a kérdést, hogy mi a várható bekövetkezése annak az eseménynek, amire ők így ennyire készülnek. Mert van, amikor 1%, akkor hát jó, én értem, de az ő pénze. Tehát, hogy... Ez egy nagyon jó példa, mert beszéltünk már gyárról, beszéltünk már boltról, beszéltünk már bankról, nem beszéltünk munkavégzésről. Az is egy leállás ára, hogy én most be tudok-e léptetni 4000 embert mondjuk az e-mail ügyfélélmény. Ezt mondtad, hogy ügyfélélmény. Az a belső ügyfélélmény, de az rögtön külső is. De hát a 4000 ember jelentős részének a munkájának a meg nem történtével az ügyfél is fog találkozni. Jó, szerintem ezt körbejártuk. Még visszatérhetünk rá, de nekem van még kérdésem. Méghozzá a felelősség kérdését én elővenném. Mert általában az előadásokban ezt úgy finoman szokták kezelni. De ez a Digit Podcast, mit a mélyére tudunk ásni a dolgoknak. Kinek mi a feladata? Megelőzés, azonnali intézkedések, illetve dokumentálás, bármelyikről tudunk beszélgetni, de hogy ugye vannak ilyen határok, és tulajdonképpen a jó folyamatmenedzsment is, meg a jó kockázatkezelés is, az pont a határokat teszi átjárhatóvá, vagy legalábbis kapcsolja össze a határ két oldalán élőket, tehát mondjuk a fejlesztőket az üzemeltetőkkel, a külső beszállítókat a belső IT-val, a megfelelősi tanácsadót az üzlettel, és így tovább. Tehát, hogy kinek mi a feladata, de másképp is föl tudom ugye tenni ezt a kérdést, tehát, hogy azért nagyon gyakran a technológiai hibák mögött húzódik egy rossz döntés, ami a megelőzést elmulasztó döntés. És hogy vajon hol van a gyenge láncszem egy szervezetben szerintetek? Lehet-e ilyet mondani, mert az nyilván nem szép dolog, de ha igaz, akkor mondjuk ki. Hol szokott egy szervezetben a leggyakrabban ez a határ, ez megállítani döntési folyamatokat, vagy felkészülést, vagy megelőzést? Ez ugyanaz a kérdés, még egyszer mondom. Fú, sok mindent tetted fel egybe, de én lehet, hogy hozok egy sztorit, ami lehet elsőre olyan lesz, mint hogyha nem is ide jönne, de mégis az csak, a jó, az állatorvosi lovat. Hiszen ez a felelősség kérdését szerintem erősen jól meg tudja világítani. Visszamegyek a bankhoz. Banknál új fejlesztés, legyen ez mobil applikáció, direkt nem akarok ennél pontosabbat. Legyen ez egy új fejlesztés a mobil applikációban. Benne egy új termékkel, jó? Tehát, hogy ebben van már ugye üzleti termékfejlesztés, hiszen ez egy banki termék. Van benne egy informatikai fejlesztés, ami leköveti, hogy ez a termék ez elérhető legyen az ügyfeleknek, és ez utána jól fusson végig. Így van, mondjuk mobilbankban. És ugye bekapcsolódik a marketing. Hát na most kell megbombázni, hogy az ügyfelek számára frissen elérhetővé tett üzleti és informatikai termék, na vegyétek, vigyétek. És itt jön elő, hogy akkor végigfut ez az egész processz, marketing, izomból elkezdi küldeni, rácuppannak a netbank vagy a mobilbankba az ügyfelek erre az új termékre. Látszólag ez egy siker. És összeomlik a rendszer. Eddig a pontig. És megáll. És az egész mobilbank mondjuk éppen ledobja a láncot, mert hogy akkora terhelést kapott, egy olyan nem kitesztelt, nem biztos, hogy jól felskálázott funkcionalitás, ami akár az egészet fogja, és akkor kikapcsolja. Szóval, hogy, és akkor itt ki a hibás? A marketing? Hogy miért adott el ennyit, vagy miért promózta be ennyire? Vagy az üzlet, hogy rossz döntést hozott? Vagy az IT, hogy nem mérte fel, hogy erre mennyien fognak rácuppanni? Szóval, hogy itt most 3 különböző területnek a felelősségét próbálnánk megkeresni egy ilyenbe, és azért szerintem a közelmúltban is, de az akár évekkel ezelőtt is, banki, de valószínűleg más szolgáltatónál is lehetett ilyenekkel találkozni. És akkor nagy kérdés, hogy kié volt a felelősség. Én azt szoktam mondani, hogy bármilyen leállás, bármilyen incidens, az nem biztos, hogy egy felelőse van, de az biztos, hogy rosszul meghozott, vagy
nem időben meghozott döntések sorozatának a végeredménye. Úgyhogy, és innentől, hogy ebben a több döntésben, vagy egy döntési láncban amúgy milyen területei vettek részt, és akkor itt mehetünk az informatikától, a CISO-n át, és akkor mondhatunk még elég sok néhány betűszavas pozíciót, vagy konkrét területet, szerintem az valahol egy picit mindegy is. Mert hogy itt sokan vesznek részt egy döntésbe, és ezek vagy nem vettek részt, vagy nem hozták meg, és ezért. Nagyon nehéz, de egyetértek. És most kiegészítem. Általában ezek a típusú projektek presztízs projektek is. Presztízs projekt miatt kialakul egy ilyen belső vakság, amikor nem akarunk hallani különböző dolgokról. És igen, a projektvezető az van prés alatt, hogy most akkor ő ennek feleljen meg, vagy egyébként a kritikus gondolkodást próbálja megerőltetni. Nemrég írtam erről egy cikket, hogy tehát technikailag a projektvezetőnek nincs köze ahhoz, hogy a talpfa mi van ráírva, milyen a sín, de elkezdik neki mutogatni a TGV-t. És hogyha nem teszi fel azt a kérdést, hogy te ezen szeretnél járni, akkor szerintem hibázik a projektvezető is. Mert hogy technikailag a TGV 400-zal fog menni azon a talpfán és azon a sínen, ami egyébként 140-re van hitelesítve. Egy bizonyos pontnál, amikor értsétek jól, életveszély kerül előtérbe, és életek kerülhetnek ilyen szempontból veszélybe, igen, ilyen kritikus ez a terület. A másik oldalon pedig egy ilyen reputációs veszteség. Tehát, hogyha a marketing nem tudja nekem megmondani, hogy az adott időszakban mekkora volt a csúcs terhelése, mondjuk legyen egy weboldal, ne applikációról beszélünk, most legyen egy weboldal. Tehát, hogyha nekem nem tudja megmondani, hogy egy weboldalnak mekkora volt a maximális terhelése, akkor az IT-nak honnan kéne tudnia? Kinek a felelősséget? Ott ülnek egy boardban. Valaki meghoz egy döntést valamiért, hogy le kell cserélni. Nyilván ebben nem a vezető a felelős, mert hogy ő azt mondja, hogy hozzál ide egy olyan technológiát, ami ezt ki fogja szolgálni. Az IT a felelős, hogy nem kérte be az összes információt? Hát lehet, hogy az IT a felelős, de hogy kitől kellene elkérni? Tehát definiált az üzleti ember, akinek rendelkezésre áll? Ugye a gazdasági igazgató alá szokott besorolva lenni a legtöbb IT. Ez ténykérdés. Tehát, hogy abban az esetben, hogyha az IT nem tud teljesen önálló egységként működni, és nem is vesszük számításba, mert a gazdasági vezér vagy a gazdasági vezér helyettes képviseli az érdekeit, akkor az is kérdés, hogy a gazdasági vezér nem annak a számoknak szeretne megfelelni, ami számára kedvező ebben a projektben. Ezt el tudom neked mondani ugyanígy, hogy azt a típusú weboldal load balancer, ugye ez a terhelés elosztásos dolgot, ez egy nagyon kemény hely volt, és a nagyon kemény CISO sem szúrta ki, hogy a load balancert nem cserélték. Technikailag enélkül a projekt abszolút halott volt. És mindez azért, mert a második körös árajánlatból húzták le. Tehát az első körös csillagrombolónak minősítették, a második köröst pedig már alulbecsülve adták be és fogadtatták el. De olyan vész megoldások hiányoztak belőle, amik az árazásban, értsétek jól, az összbüdzséhez képest tényleg pár százalékot jelentettek. Ide hadd ugorjak még be egy fejessel melléd, mert ez egyből fölvet egy olyan piaci kérdést, ami az árazás, a tendereztetés, mert ugye az egy nagyvállalati szinten gyakorlatilag teljesen mindegy, hogy miről van szó, ott kell a 3 versenyző és tender, amivel alapvetően szerintem nincs baj, hiszen a verseny az előre visz. De nem tudom, hogy ti mennyire találkoztok ezzel, mi azért így a versenypiacon látunk olyan meghökkentő ajánlatokat, bizonyos kiírásra, amit hogyha ugye felelősség teljesen szeretne megvalósítani egy szolgáltató, és nem arról van szó, hogy nem tudom, a 100-szoros extra profit tartalommal, hanem tényleg szeretné valaki jól megcsinálni, és beírsz egy számot, és te látod, hogy milyen végszámmal, vagy megtudod, milyen végszámmal vitték el azt a projektet. És akkor végig gondoljuk mondjuk szakmai csapat, hogy ez hogyan? Tehát mi ennyire elmentünk mellé a dolognak? Mert hogy nagyon nagy nagyságrendi különbség. Tehát mit tudom én, a mi árunknak nem tudom, akár a 40%-ért. Tehát ez annyira pici, és bocs, többen is adnak
ez a most akkor normál árhoz képest brutál kedvezőt, és akkor utána jön az, hogy hát nem készült el a végére. Meg nem is fog. És hát vagy elfog, de hogy mi történik ilyenkor? Hát megrendelő, benne van már azért pénze, plusz csomó ideje. Akkor onnan van kitáncolás, valódi kitáncolási lehetőség? Tudjuk, hogy van, mert azt lehet mondani, boom, kötbér, hello, új beszállító. De hogy az presztízs projektnél? Hát megvan előttetek, amikor azt mondják, hogy oké, kuka. Tehát nem nagyon, viszont ezek meg olyan dolgot eredményeznek, hogy lesznek ilyen félig kész rendszerek, amiket utána toldozni, foltozni kell, mert amúgy meg a büdzsé arra lett betervezve, amilyen ajánlatot ők kaptak, és akkor a szolgáltató lehet, hogy vagy elér egy ilyen vendor lock szituációt, amiben ugye egy olyan függőség alakul ki, hogy hát kedves megrendelő, ha azt szeretnéd, hogy ez be legyen fejezve, akkor még itt ilyen díjak vannak. És így megyünk majd tovább. Tehát megfordul a ló, ez nem egy jó együttműködés felé mutat. Sokkal. Nem, és azt nagyon köszönöm, hogy ezt a példát behoztad, mert jó lenne arról is két szót hallani a hallgatóságnak, hogy szerintem ez nem alapvetően a szállító hibája csak, hogy akkor van ilyen gonosz csúf szállító, aki ilyen marketing stratégiát alkalmaz, hogy jól alá megyek árnak, azt majd jól megkötbéreztet, ha akar, de egyébként meg itt van, nem tudom, jó pár érvem arra, hogy ebből majd hogy lesznek pótmunkák. Az építőiparban is a beruházások nagy része a pótmunkákból térül meg sajnos, de hogy én azt gondolom, hogy a felelősség legalább annyira ott van a megrendelői oldalon is, hogy működtethetek egy olyan rendszert, hogy akár sorozatba belefutok egy ilyen szituációba, amiben ha csak így az asztalnál minden más nélkül megkérdeznek, hogy bele akarsz futni ebbe, akkor 89%, hogy azt mondom, hogy nem akarok belefutni, azt mégis belefutok 3-szor, akkor ez csak a szállítók problémája? Nem, ez az én problémám is. És ugye visszakanyarodva, összefoglalva, amit nagyon jól összeszedtetek szerintem mind a ketten. Nekem az jön át, ami az én zsigeri érzésem is, hogy nincs egy felelőse annak, hogyha az IT biztonsági kockázatokat nem látjuk, vagy nem jól lőjük be ennek. Mindenki a felelőse, végeredményben az ügyvezető vagy a vezérigazgató a felelőse, ami bizonyos szabályozásokban egyébként meg kifejezetten ki is van mondva. Egyszerűen azért, mert ezeket a határokat átlépni ő tudja úgy működtetni a szervezetet, hogy beszéljenek egymással, és ha nem értettek szót, akkor másnap még egyszer beszélnek egymással, de ne menjen el mindenki duzzogni a saját sarkába, és haladjon tovább látszólag a projekt, miközben valójában ott van egy nagy, piros keretű fehér folt a projektben, amit mind a 2 vagy 3 fél tud, csak éppen mehet tovább az élet, mert valaki ezt hagyja odafönn. Jó, szerintem erre lehet, hogy nem tudunk sokkal több határozottsággal reagálni, de ennyivel tudtunk. Ugye abszolút tudunk erre mondani, mert pont ez a terület az, amikor a projekt költségben nem fér bele ez az előkészítés. Tehát 14 dimenzióban tudom megmondani 5 különböző területről, hogy milyen típusú hibák várhatók, mert ez egy kicsivel komplexebb elemzés, ahol tényleg miután egyszer így a szoftverbevezetés nem volt sikeres, 2 év alatt majdnem becsődölt a cég a szoftver bevezetésétől, csináltunk egy utólagos elemzést, mert akkor már tényleg az a lét volt a tét, és nem számított az összeg. Megcsináltuk az elemzést, és egy adott pillanatban lehetett látni, hogy a projekt, akinek a felelőssége volt, nem volt biztos, hogy a projekt sikeres lesz. De így álltak neki. A vezetőség nem volt elkötelezett a projekt mellett, és minden végrehajtó terület azt mondta, hogy ez neki nem jó, és nem használható. Olyan költségről beszélünk, ami mondjuk egy vezérigazgató nyaralásának az ára. Jó? Tehát, hogy nem arról beszélünk, hogy ebből új, nem tudom én, villát kell venni, és azt kell megtartani, hanem egy olyan költségről beszélünk, ami abszolút megér annyit, hogy az elköltött pénzhez képest 2%. Tehát, hogyha ezt nem tervezzük be, mint egy háznál, ugye, hogy egy háznál, ha felújítok egy házat, hát nem tervezek be pluszköltséget. Nem tervezek oda egy ilyet, hogy mi van, ha nem tudom én, még egy gerendát be kell raknom. Ez ott teljesen normális. Egy szoftver bevezetés előtt pedig nem csinálom meg, a mérnöktől nem kérdezem meg, hogy egyébként képes-e az alap elbírni ezt a házat, amit szeretnék bővíteni. És ez a szemlélet, ezt gondolom egy picit ilyen fejlesztendőnek talán. Csak hogy legyenek számok is ebben az adásban.
csak a top 500 magyar vállalatnál ott ilyen átlagban ilyen 250-es darabszámban vannak rendszerek. Most tudunk olyan magyar bankot, ahol ez a szám 1000 fölötti. Most nyilván ebben benne vannak a nem egyedi és ilyen, tehát tényleg nem csak az egyedi szoftverek, meg ebbe persze benne vannak olyanok, ami nem tudom, összesen 2 funkciója van. Tehát, hogy nyilvánvalóan azért itt a komplexitás, a bonyolultság az nagyon vegyes. Amikor ekkora a rendszerszám, és át kell látni, azt se tud, tehát hogy sok esetben az sem biztosan megmondható, hogy az a szállítóval még van-e szerződés. Azért attól még tud működni az a rendszer. Tehát azért mondom, amikor 2 bites valami, akkor az lehet, hogy senkinek föl nem tűnik. Vagy hogy az a kollega, aki 15 évvel ezelőtt a saját munkájának a megtámogatására összeprogramozott valamit, ami utána tök jól sikerült. Tehát, hogy jól sikerült ez a cucc, és egyre többen elkezdték használni. De hát az nyilván nem arra lett kitalálva, és itt jön elő, amit a Zoli mondott, hogy hát ez architekturális kérdéseket vet föl. Tehát tök jó, hogy van egy karácsonyfánk, amire most már tényleg ráakasztottunk annyi díszt, mint az állat, mert baromi jó. Tehát tök jó. De egy fa, ez ekkora volt, és nem 456 millió díszre kitalálva. És akkor utána nem kell csodálkozni, hogy ha ez nem is összedől, de hogy így megrecsen. És éppen emiatt szerintem egy kulcs dolog, és ebben nagyon örülök, hogy az Olival mindig tudunk együtt menni. Gondolkozzunk már előre, és az egyegységnyi ma elköltött forint az 90%-os biztossággal megelőz egy holnap, egy hét múlva, egy év múlva, 2 év múlva bekövetkező 250 vagy még több egységnyi költést. És szerintem a mi felelősségünk most már például ebben a beszélgetésben az az, hogy arra hívjuk fel a figyelmet, hogy a prevenció az sokkal jobb, mint reakció, amikor már valami gáz van. Ezekre a rendszerekre tényleg rá kell tenni a fókuszt, ha kell, akkor tömegesével, és elég egy lépés is. Nem muszáj mindent egyben kezelve azonnal megoldani, vagy gigaberuházásokat kiírni erre. A logikáját nézzük végig. Tehát szerintem ez elképesztően fontos, hogy van, amikor ugye karácsonyfa. Az egyik programozó kitalált egy dolgot. Most maradjunk a banki vonalon. Tehát kitalálta, hogy akkor a fiókok között legyen hírküldés. Volt 10 fiók, most van 140. Tök más, hogy működik a hírküldés. De akkor jó, akkor a hírküldést azt kössük össze a valamivel. Erre ki lett találva még egy program. Erre kitaláltak még egy programot, meg még egyet, az evolúció, ahogy fejlődött. Meg mondjuk megvettek még egy bankot, ezt beolvasztották, abban is tetszett valami, annak a felülete tetszett. De technikailag mi maradt? Az a folyamat, hogy elküldöm a híreket. Hát most akkor nézzük már végig, hogy a funkcióhoz akarjuk ezt az egészet csinálni, hogy a hírlevélhez keresünk egy folyamatot, a folyamat alapján megnézzük, hogy kiket érint, milyen döntési lánc van benne. Igen, ez lassabb, valóban, igen. Vagy ott van a másik, amikor azt mondjuk a programozóknak, hogy na, akkor csináljatok rendet. És hogy ez kicsit olyan, mint amikor a Star Wars-ban nem ezeket a droidokat keresik. Tehát, hogy lehet rendet csinálni ebben, de komolyan. Tehát, hogy nem ismersz egy kódsort, de egyébként majd te át fogod tudni vizsgálni. Igen, a Máték át fogják tudni vizsgálni, AI-jal még gyorsabban át tudják vizsgálni. És hogy ebben azért 2026 egy olyan fogyasztói társadalom, hogy 3 másodpercenként új tartalomnak kell kijönnie. Minek akarunk megfelelni? Ez a kérdés. Minek akarunk megfelelni? Nekem egyébként az ilyen banki, meg nagyvállalati programozói körből sokkal inkább az idézet jut eszembe a költészetből, hogy szabadság tesz nekem rendet. Ez a leggyakoribb, hogy én már pedig azt szeretném fejleszteni, ami nekem kedves. Vagy úgy szeretném olyan platformon, ami a nekem kedves, az architekt nekem ne jöjjön azzal, hogy az itt ilyen meg ilyen standardekbe ütközik. A másik, ami eszembe jutott, nagyon jó a karácsonyfás hasonlat, hogy lehetőleg olyan fát kezdjünk el további díszekkel megbombázni, aminek van gyökere. Tehát nem egy ilyen kis vacak 3 lábon áll, és nem tud növekedni, hanem egy növekedésképes és meggyökerezett fára próbáljunk újabb és újabb díszeket. A végére még hagytam egy ilyen kérdés, hogy ilyen kicsit keretes szerkezete legyen a mai adásnak, mert hogy egyébként el tudnánk kalandozni még az architektúra felé, hogy egy egész adást meg tudnánk vele tölteni, mert az, hogy hány rendszer van, az egy dolog, az, hogy annak hány interfésze van, az egy másik dolog.
mert az általában többször annyi, nem beszélve arról, hogy milyen interfész típusok vannak, és így tovább. Na de beszéltünk az elején arról, hogy NIS2 meg DORA megfelelés, és kíváncsi vagyok most így aktuálisan arra, hogy mit láttuk a piacon, hogy milyen állapotban vannak azok a cégek, akikre ez vonatkozik, bennük megindult-e a tökéletesedés, meg a másik, hogy esetleg van-e ilyen, ahogy az angol mondja, spillover hatás, vagy ilyen átgyűrűzés, hogy mivel nagy visszhangja van ennek, mivel sok partnert, beszállítót, megrendelőt, nem tudom kit érint. Ezért olyan cégek is, akik egyébként nem kellene, hogy megfeleljenek ezeknek a szabályoknak, egy és más dolgokban elkezdtek-e fejlődni. Kövessetek minket a közösségi média csatornáinkon is. Különböztessük már meg ezt a NIS2-t, meg a DORát. Pénzügyi intézeteknél DORA van. Ezt az MNB felügyeli. Ott előírják, hogy milyen szabályozatoknak, milyen szabályozóknak, milyen paramétereknek kell megfelelni, és ha nem tetszik, akkor viszontlátásra. Tehát ott, ha nem akarsz részt venni a pénzügyi tevékenységben, persze nem kell megfelelned, ha meg részt szeretnél venni, akkor pedig meg kell felelned. Ezért az IT-biztonsági felelős, mint szerepkör, a CISO, mint szerepkör, ugye nem kérdés. Az, hogy a compliance oldalon hogy kapcsolódnak be, milyen riasztási láncok vannak, milyen incidenskezelési kötelezettségek vannak, az sem kérdés. És van a NIS2. Ugye a NIS2 alapjában véve egy ilyen amerikai nagyvállalatból érkező szabályozás, kicsit hasonlít az ISO minősítéshez, ezt implementálta az Európai Unió, de mi ez a tagállami hatáskörbe helyezte, mi bevezettük, de nincs külön választva, hogy mit értünk ugyanaz alatt a vállalat alatt. Tehát ugyanannak kell megfelelni egy 4 fős vállalatnak is, akire vonatkozik a TAOR-szám, a bevétel és a létszám, meg ugyanannak kell megfelelnie egyébként ugyanezeknek a paraméterek mellett megfelelő nagyvállalatnak. És nyilván akkor, amikor egy rendszer besorolást kell megcsinálnod, például a NIS2 esetében ahhoz, hogy a kritikus rendszereid 1-2, vagy 1-es, 2-es, vagy 3-as besorolásba tartoznak, akkor nyilvánvalóan egy 3-as besorolású rendszer fenntartása az már jelentős költséget fog adni. Ugyanez a kérdés a szoftvernél. Tehát ha és amennyiben te NIS2 köteles leszel, be is vezetik, és nem checkbox compliance-el szeretnél megfelelni, akkor logikailag neked a szoftver termékeidre vonatkozó kritikus infrastruktúra átvizsgálásra is szükséged van. Ez a gap elemzés, ami a NIS2 felmérés első lépése. Ebben nem árt tudni, hogy hány darab szoftvered van. Na most nézhetjük ezt most szigorúan cybersecurity szemmel, meg nézhetjük, miből tudom fizetni az alkalmazottaimat szemmel. De a végeredmény, hogy ha nem gondolkozunk ebben cybersecurity nézőponttal, akkor problémáink vannak, függetlenül attól, hogy NIS2-nek, DORA-nak vagy ISO-nak hívom ezt. Tehát összefoglalom, amit megértettem. A DORA-ban jól állnak a cégek, mert különben már nem lennének. A NIS2-ben kevésbé, és az átgyűrűzési hatásról most ne beszéljünk. Jól értettem? Nagyjából így. Máté, kiegészítenéd szoftver oldalról valamivel? Én egyszer már beemeltem ezt, hogy tök jó lenne, hogyha nem elsődlegesen pénzben néznék meg a rendszerek leállását, vagy folyamatok leállásának az árát, hanem tényleg közelítsük meg, hogy miből van a pénz, az ügyfelekből. És nekem ez egy ilyen örökvesző paripám, de tudom, hogy Zolinak is ez az ügyfélélmény. Nálunk a Neuronbest például egy ilyen top KPI, hogy milyen az ügyfélélmény, mert az ügyfélélmény határozza meg azt, hogy a mi ügyfeleink például mennyire ajánlanak minket, akár házon belül. Azért ugye mi nagy szervezetekkel dolgozunk, tehát az tökre tehát nem triviális az, hogy azért, mert én az adott céggel dolgozom, ott mindenhol, a több ezer fős szervezeti egységeken belül mindenhol ismernek engem, vagy elismernek. Szóval nagyon-nagyon fontos ez a reputáció házon belül is, tehát már az ügyfeleink házain belül, hogy ez rendben legyen, mert én azt gondolom, hogy az elmúlt időszak gazdasági környezete szerintem baromira megtanította mint a szolgáltató cégeket, mint a nagyon nagy ügyfélszámmal dolgozó, és kvázi nekünk ugye célcsoportunknak, hogy ahonnan a bevételet származik, hozzá kell a legkedvesebbnek lenni,
és én nagyon-nagyon örülök, vagy örülnék annak, hogyha a teljes magyar gazdaság sokkal inkább egy ilyen, hogy is mondjam, az ügyfeleire támaszkodó lenne, és kevésbé mondjuk támogatásokra, és nem tudom, elképesztően olcsó hitelekre, ami gyakorlatilag mondhatnánk azt, hogy részben ingyen pénz. Szóval én nagyon versenypárti vagyok, szerintem az elmúlt időszak nagyon rá is mutatott arra, hogy padlógázon kell nyomni a versenyt, különben nagyon gyorsan elhullanak, akár egészen nagy vállalatok is ebben a futásban, és nagyon fontos, hogy ezt ebben az óriási számú rendszerben, amiben működnek a cégek, és itt volt szó róla, hogy prevencióval gondolkozzanak, és ne reakcióba, hogy jó, hogy a hídon akkor megyünk át, amikor odaértünk. Ezt a gondolkodásmódot érdemes oda, hogy nézzük át, legyen átnézetve, legyen karbantartva, mi ugye alapvetően ezzel foglalkozunk, hogyan modernizáljunk úgy, és tegyünk fenntarthatóvá szoftvereket, hogy az ne egy egyszeri nagy kiadás legyen, és ne egy ilyen sokterápia, amiről ugye itt többször beszéltünk. Úgyhogy szerintem, ha van fő üzenetem, akkor én ezzel engednék el mindenkit majd ennek a podcastnek a meghallgatását követően. Az ügyfélélmény jó végszó. Ez van, srácok, ennyi fért a mai adásba. Köszönöm, hogy itt láttam. Köszönjük, hogy itt voltál a Digit Podcast stúdiójában. Köszi.